Én 1999-ben még csak 51 éves voltam, és Kossuth díjat általában egy kicsit idősebb írók kapják. Egy Kossuth díjas író attól, hogy megkapta a Kossuth díjat, az még nem jelenti azt, hogy most már aztán ülhet a babérjain. Pozsonyban én jól érzem magam. Itt a hazám. Itt lakom a belvárosban, és ez élhető hely. Kifejezetten jó város, mert nem túlságosan sznob, és nem is túl provinciális. Írói ambícióimat mindig az a vágy fűtötte, hogy az írás révén közelebb kerüljek a valósághoz és magamhoz. Mélyebben megismerjem a világot másoknál, hiszen míg mások csak benne vannak a valóságban, én nem csak benne vagyok, hanem bizonyos értelemben fölötte is. Amit a figyelmem megragad és az írógépen billentyűi rögzítenek, az a dolgok állásának egy lehetséges, ha nem is abszolút érvényű szemlélete. Nem csak megjelennek a dolgok előttem, hanem képes vagyok változtatni is rajtuk. Még naivabbul, a valóság felől egyenes és rövid út vezet az irodalomhoz, és fordítva, az irodalomból a valósághoz. Most az történt, hogy egy csapásra megváltozott a véleményem. Rádöbbentem, hogy az irodalomból csak az irodalomhoz vezethet út. A tükörben nem a valóság van, hanem csupán irodalom. Ha összetöröm a tükröt, nincs mögötte semmi. Az elbeszélő ifjú korának is volt egy rövid, romantikus korszaka, amikor eltökélte, hogy lemondva világ megváltó terveiről visszavonul a közéleti szerepléstől legalábbis egy időre, megpróbál tisztességes polgári életet kezdeni, és a lét örök és feloldhatatlan paradoxonain fog töprengeni, nem bor és nem barackpálinka, hanem barackbefőtt és kompót lé mellett. Ebben az időben az elbeszélő az önismeretét vizsgáztatta, hiszen nagyon keveset tudott magáról. Békát a hetedikes elemistő koromban fölboncoltuk, és ez a úgynevezett béka, ez az éles lövészet, tehát minden a helyén van, illetve fölbontva, és soha többé nem ismételtem meg, nem is lehet, de ez okozott, hogy úgy mondjam, szenzációt. Idézőjelben híres lettem. Az emberi sors érdekel. A sokféle egymást keresztező szempontok, vágyak, akaratok, hóbortok, rögeszmék, a valóság képletbe foglalhatatlan sokszínűsége a jelenkor metszetében, amelyből történelem lesz egyszer. De nem a nagybetűs történelem, hanem az úgynevezett kisembereké. Az enyém, a tiéd, az övé. Hogy a történelemnek van-e valami végső célja? Alaphelyzetek ismétlődnek benne, meglehetősen makacs következetességgel. A kulisszák, a koreszmék változnak, viszont a szereplők és a szerepek, amelyeket eljátszanak, nagyjából ugyanazok. Léva az én szülővárosom. Ez az a város, ahol én a gyerekkoromat és a korai ifjúkoromat töltöttem. Részben idegen, részben pedig túlságosan közel van hozzám. Már alig vannak ott barátaim, és maga a város is megváltozott, főleg nemzetiségi összetételében lett elég siralmas hely. Ugyanakkor a Revicki Társaság, a gimnázium tartja magát. A beolvadás dacára is van valami szívosság a lévai magyarokban, amit nagyon tisztelek. Most hízelgek neked, udvarolok. Én azon gondolkozom, hogy most már azt mondom, hogy ha volt Jókai Komáromban, akkor Lévának van grendelvárosa. Azt hiszem, ha újra leélném az életemet, nem változtatnék rajta semmit. Végül is, ha csak az egy tizede megmarad, nem éltem hiába. Nem vagyok sem cinikus, sem nihilista. Persze az idő fölgyorsult. Ki tudja, hogy mi lesz nem 100, hanem 10 év múlva. Egy biztos, az ember tele van bizonytalansággal. De lehet, hogy csak rossz kedvem van. Az viszont tartós. Lehet, hogy nincs igazság abban, amit mondok. Lehet, hogy csupán megöregedtem. A nap már magasra hágott, délen az ég áttetsző volt, már-már fehéren izzott. A nyárfák még nem hullajtották le leveleiket. Augusztus volt. Egy perccel rövidebb a nappal,
és egy perccel hosszabb az éjszaka.